sárgás-barna bogár, szárnyfedőjén fekete hosszirányú sávokkal. Így néz ki a parlagfű alajos bogár. A rovar Észak-Amerikából érkezett Európába, csak úgy, mint a gazdanövény, amely mára parlagfű nagyhatalommá tette hazánkat. Magyarországon a növény több mint 500 000 hektáron fordul elő tömegesen, jelentős károkat okozva a mezőgazdaságnak, az egészségügynek és a teljes magyar gazdaságnak. Jogos társadalmi igény tehát, hogy a szakemberek hatékony megoldásokat találjanak visszaszorításukra. Ebben lehet stratégiai fontosságú a parlagfű olajos bogár megjelenése, amely a világ több pontján már bizonyított. Milánó környékén stabil populációt alkotnak, itt évek óta folyamatosan csökken a növény pollen koncentrációja. Bár a bogár az polifág, tehát többfajta tápnövénye is van. Elsősorban valóban a parlagfűféléket, a különböző parlagfűféléket részesíti előnyben, és ezekben hatalmas dúlást tud végezni, tehát ahol elég erőteljes az állomány, ott bizony még a lombozatot, illetve a leveleket sem tudja rendesen kihordani a növény, olyan gyorsan elpusztítja őket, de nem csak a levélzetet, hanem a virágot is fogyasztja, ezáltal nagyon sok helyen akár 30-50%-kal is visszaszorul maga a pollen mennyiség, amit ezek a parlagfűvek megtermelnek. Tavaly Soroksáron észleltek példányokat, pontos elterjedésük hazánkban azonban még nem ismert, ezért a lakosság segítségére is számítanak a szakemberek. Magyarországon már találtak példányokat ugyan, de nem tömegesen, és ezért akár csak a szúnyogok esetében az Ökológiai Kutatóintézet, illetve a NÉBIH is várja a bejelentéseket, hogy ezt a körülbelül 5-7 mm nagyságú és csíkos, hát kis jó indulattal a krumplibogára hasonlító fajt, aki megpillantja, az jelezze. A kutatókat az is érdekli, hogy a parlagfű mellett milyen más tápnövényeket fogyaszt a bogár, illetve hogy a stabil populáció kialakulásával hazánkban is hasonló hatékonysággal tudja csökkenteni a parlagfű pollentermelését, mint tőlünk délebre.